Kevesen tudják, hogy a magyar természetvédelem jelképe a Kis-Balatonhoz kötődik. Nászruhájának dísztollai miatt szinte teljesen kipusztították a fajt Magyarországról. Hogy megóvják a kipusztulástól, 1924-ben alkalmazták az első kócsagőrt a Kis-Balatonon. A kócsag így vált később a magyar természetvédelem címerállatává. Balatonfelvidéki Nemzeti Park. Vulkánok őrizte vízivilág. A Balatonfelvidék legmeghatározóbb tájelemei a vulkánok. A Tapolcai-medence tanúhegyei, a messziről nagyobb koporsóformát adó Badacsony, Szentgyörgy-hegy és Csobánc, illetve a cukorsöveg alakú Gulács, Tóti-hegy, Hegyesd és a Szigligeti várhegy festői kúpjai 5-6 millió évvel ezelőtt a Pannon időszak végén feltörő bazaltos vulkánosság sajátos képződményei. A Tihanyi-félszigeten 1055-ben első András király által alapított bencés apátság barokkori épület együttese szinte megkoronázza a festői fekvésű falut. A fokozottan védett külső tó számos ritka növény és állatfajnak biztosít élőhelyet, ilyen például a csettyúktaré vagy a nyugati ajtós csiga. A Balatonfelvidéki vulkanizmus első markáns szakasza 8 millió évvel ezelőtt itt a Tihanyi-félszigeten vette kezdetét. Az ős levendulás lankáit már kora tavasszal virágzó mandulafák ékesítik. Innen nézve a horizontot különleges formájú sziklaalakzatok, Európában egyedülálló képződmények, hévforráskúpok szegélyezik. A szabad vízfelületű, 25 méterrel a Balaton vízszintje felett fekvő belső tavat határoló marhalegelő stabil ürgetpopulációnak ad otthont. A félmediterrán éghajlat, a déli fekvés és a vulkáni alapkőzet kiváló körülményeket nyújt a levendulának. 1926-ban a kor neves gyógynövény szakértője, Bittera Gyula telepítette az első levendulás ültetvényt. A tihanyi apátságtól bérelt egy területet, ezen próbálkozott meg francia mintára a levendula termesztéssel. Ez volt az első ipari célú nagy levendula ültetvénytelepítés Magyarországon. A 60-as évektől a világhírű tihanyi levendulás pusztulásnak indult. Nagy részét beszántották és szőlőt telepítettek a helyére, a megmaradt 20 hektár pedig művelés hiányában elvadult. 1986 óta a levendula termesztés újraindult. A Káli-medence legismertebb botanikai ritkasága a lisztes kankalin populáció, mely egy a nagy közönség által nem látogatható lápréten díszlik. A Káli-medence keleti peremét impozáns őrszem vigyázza.
A tó felé szelíd, tipikus szőlőhegy arcát mutató hegyes tű túloldalát kettévágta a hajdani kőbánya. A bányaudvar fölé magasodó, kétszintes, függőleges bazaltoszlopokból álló, irdatlan sziklafal a Balatonfelvidék lenyűgöző geológiai látványossága. Ám e látványos földtani képződmény egyéb természeti különlegességet is rejteget. Hollópár talált védett menedéket a bazalt orgonák között. A tojó ügyet sem vet a turista seregletre, a fiókák lekötik minden figyelmét. A költés sikeres, 3 fióka is röpképes. A viharos szélben a környező fenyőkön egyensúlyozva várják, hogy szüleik megetessék őket. A Kovácsi-hegy és a Tátika túlnyomó részt üledékes kőzetekből felépült Keszthelyi hegység bazaltvidéke. A bazaltdolinák álkarsztos jelenségek, amelyek mélyedéseiben apró tavacskák húzódnak meg. A több száz méter hosszú bazaltfolyosókban különleges, mediterrán jellegű moha-zuzmó vegetáció talált élőhelyet. A Keszthelyi hegység dolomit tömege a szűkebb értelemben vett Keszthelyi fennsík hazánk egyik legváltozatosabb élővilágú vidéke. Az állandó szélnek kitett dolomit kopárokat árvalány hajmezők borítják. A hévízi-tó vizét a 10-12 méter széles hévízi csatorna vezeti le a Zala-folyóba és onnan a Balatonba. A tó vize mintegy 20-22 ezer éve tört fel a mai helyén a Balaton kialakulásával egy időben. A víz hőmérséklete a föld mélyéből előtörő hideg és meleg forrásvizek keveredésének eredménye. A tapolcai tavasbarlangot magába foglaló kristályos és márgás mészkőrétegek csaknem 14 millió évvel ezelőtt rakódtak le a miocén tengerben. A változó keresztmetszetű és változatos oldásos formákat tartalmazó barlangjáratokat a különböző hőmérsékletű vizek keveredési korróziója hozta létre. A Bakony karsztos mészkő és dolomit területein beszivárgó csapadék egy része biztosítja a hideg karsztvíz utánpótlást, míg másik része 3-400 méteres mélységbe jutva a vulkáni utóműködés következtében 35-40 Celsius fokra melegszik, majd a repedésekben feláramolva keveredik a hideg karsztvízzel, létrehozva a barlangrendszert kitöltő 18-20 Celsius fokos forrásvizet. A 18. század végéig nem tettek különbséget a Balaton és a Kis-Balaton között. A mai tágabb értelemben vett Kis-Balatont a Balatonhoz számították. A Balaton átlagos vízmélysége és térfogata a 18. század vége óta a felére csökkent. Ebben nagy szerepe volt az 1863-ban megépített Sió-Zsilipnek és a Balaton déli partján futó vasútvonal miatt végzett szabályozási munkáknak. Ezek eredményeként a Kis-Balaton magasabban fekvő részei szárazra kerültek. A Kis-Balaton vízvédelmi rendszer a Kis-Balaton újbóli mesterséges elárasztását, a mocsárvilág rehabilitációját foglalta magában.
Ez a megoldás a mintegy 200 évvel ezelőtti természetes állapothoz hasonló viszonyokat állít elő. Védett halfajaink közül a lápipóc és a réti csík gyakori, de a nyurgaponty állomány is messze földön híres. A ragadozó életmódot folytató mocsári teknős az egyetlen teknős fajunk, mely iszapos fenekű és vízi növényekkel gazdagon benőtt állóvizekben megtalálható. Alkonyatkor a nőstények kimerészkednek a töltésekre és nyugalmas helyet keresnek, mely megfelelő hőfokon tartja majd tojásaikat. Ha meglelték, karmos hátsó lábukkal meglazítják a talajt és tojásrakásba kezdenek. Hazánk egyik legelterjedtebb nagyvadja, a gímszarvas, természetesen a Kis-Balatonon is megtalálta élőhelyét. A szarvasbőgés itt is, akárcsak szinte valamennyi nemzeti parkunkban, a legnagyobb látványosságok közé tartozik. A Kis-Balaton déli szegletének legelői remek élőhelyet nyújtanak a hazánkban őshonosnak számító bivajok számára. A kápolnapusztai bivajrezervátum a bivajok génállományának megőrzésében fontos szerepet játszik, és egyben a faj bemutatásának népszerű központja. Itt él hazánk legnagyobb látogatható bivajcsordája. Zalavár mellett 2 gulya szolgálja a génmegőrzést egy 150 hektáros legelőn, aminek hasznos mérete a Kis-Balaton vízviszonyaitól függ. A méltán nevezetes madárvilág legismertebb szereplői talán a génfélék. Ide tartozik a hazai természetvédelem címermadara, az elegáns nagykócsag, a nála kisebb termetű kiskócsag, a szürkegém és a bronzos árnyalatú vörösgém, az impozáns megjelenésű üstökösgém és a népi nevén vakvarjúként emlegetett bakcsó is. A vizek igazi halászmesterei a kormoránok, vagy más néven kárókatonák. Januárra a nádas nyüzsgő madárvilága távoli tájakra költözött. Zorteleken, a befagyott nyílt vízfelszínekről eltűnik az élet. Akik a Zala partján itt maradtak, halásztudományoknak köszönhetik létüket.
A jégmadár az apróbb küszöket veszi célba. A nádasból előmerészkedő bölömbikának a nagyobb kárászok sem jelentenek gondot. Hamar eltűnnek hatalmasra táguló torkában. Hazánk egyik legkülönlegesebb tája egyedül a mérnöki tudománynak köszönhetően őrizhette meg egykori arculatát, ezzel is bizonyítva, hogy a természetvédelem képes ökológiai katasztrófák megállítására.